Sziasztok! Ez itt a Fallen Angel szerver. Cségó móddal szeretném nektek bemutatni rajta a skineket. Egy pár skint meg fogunk nézni. Nem akarom nagyon húzni ezt a videót, mert már este is van. Meg úgy nagyon kedvem sincsen. Na, lényeg, itt van két ismerősöm. Sziasztok! Hello. És mi hárman fogjuk ezeket így elmagyarázni, a skineket is, meg hogy a ládákat hogy tudjátok megvenni, megszerezni, stb. Na, kezdjük is. Megnyomjátok a T betűt, és ugye itt bevezze ezt a menüt, a Cségó menüre rányomtok, a raktár, és itt írja a skineket egyből, hát hogyha persze van. Ezekből vannak statrakosok és nem statrakosok. A statrakosok például ezek, mondjuk a Hyper Beast, ezt megnyomjátok, és F betűvel tudjátok ugye nézni a skint. Fönt írja a bal oldalt, ott van a statrak, és az jelzi, hogy mennyit töltetek a fegyverrel. Nézzünk egy másik skint, mondjuk ez a zsigerelő. Ugye itt is írja bal oldalt, mennyit töltetek ezzel a skinnel. Nekem per pillanat mind a kettőben 0, mert ugye csináljuk ezt a videót, minden, oké. Akkor mutatom az AK skineket, amint elindul a következő kör. Úgy. Amit éppen láthatok nálam, ez a földön kívüli. Ez ugye már nem statrakos skin, így nem is fogja írni, hogy mennyit töltök vele, csak hogyha tetszik nektek, akkor használjátok. Igazából az ölésnek sincsen úgy sok értelme, hogy látjátok, csak annyi, hogy tudjátok, mennyit töltetek a fegyverrel. Na, előső homály, startak 12. Egy pillanat. Na, itt vagyok, egy kisebb vágás történt. Ugye az AK skineknél fejeztük be, előső homály, ugye itt fönt írja bal oldalt, mint töltével, nekem ez egy 12, ugyanúgy F-fel nézzétek a skint. És a következő skinünk, ugye a kés lesz, itt minden fegyverrel el tudjátok játszani azt, amit mutattam nektek. AVP-től kezdve az összes fegyverre, szinte, nagy részben, amelyikre tudtok szerezni skint. Na, itt vannak az kések, M9 bajonett, zsigerelőkés, sima bajonett, karambit, és stb. Amilyen késetek van. És megmutatom nektek a vadászkés, mondjuk, Asimo, ezt megnyitjátok, és F-fel tudjátok ugyanúgy nézni. Itt az összes skint. Itt van a összecsukható kés, ez például statrakos, ez is írja, mennyit öltetek. És igazából ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett nektek, akkor gyertek fel erre a szerverre, és töltsetek el egy pár órát. Bent lesz a leírásban a szervernek a IP-je, és játszatok egyet. Sziasztok! Sziasztok!